Sziasztok! Van egy ötletem, amit már nagyon régen ki szeretnék próbálni, de eddig nem nagyon tudtam megindokolni magamnak, hogy miért költenék erre pénzt, viszont most a videót tudok csinálni, hogy megmutassam nektek. Így valahogy, így nem olyan gáz az agyamba, így megengedtem magamnak, hogy bevásároljak ilyesmiket. Olyan gyerekjátékokat, hogy ilyen nagyon bulinak tűnik. Úgyhogy most elmegyek játékot venni először, aztán előkészülök itthon, és játszunk egyet. Nézzétek meg, milyen szép a sminkem. Csillagos, szívecskés, csillagos. Nem ilyesmiket kerestem, de Hello Kitty karszalak készítő. Ez lesz az első játék. Gyertek, megyünk a következőre. Megyünk a játékboltba. És még ezek valamilyen kis My Little Pony figurák, ami azzal ilyen Kejfejancsi-szerű szerintem. És kíváncsi vagyok, hogy a háromból ki tudok-e húzni egy Pinkie Pie-t, vagy egy Rainbow Dash-t, vagy egy Fluttershy-t. Amúgy a három közül bármelyik jó lenne. Ez a Growing Unicorn. Belerakom, hát mondjuk nagyon hasonlóra nő meg, mint a másik, de jó lesz az. Ilyeneket találtam amúgy, ilyen egyszárgús szappankészítő, ez amúgy nagyon jónak tűnik, ezt biztos kipróbálom. Easy to stick to the window computer. Ó, ez üvegmatricát csinál. Cukorkásat, jó, hát ez biztos, hogy kell. Még a Pepco-ba is volt vagy 2 jó dolog, úgyhogy innen elég lesz ennyi. Szóval amúgy innen kéne. Van Fairy. Ja, ez mind Fairy. Ez mit csinál? Itt ki kell ásni ebből a kincseket, de mi ez a kincs? Ebből az a lényeg, hogy jó kiásogatni. Jó amúgy? Biztos jó kiásogatni, kipróbálom ezt. Letesztelem nektek a gyerekjátékot, ha ilyet szeretnétek venni, akkor tudjátok, hogy hogy kell. Meg még itt láttam valamit. Egyrészt van ilyen egy darabos. Most annyira minket az nem érdekel, hogy vegyem inkább ezt. Ebben mi van? Ez az igazi meglepő. Amúgy talán azt kéne, mert itt már tudom, hogy mit fogok benne találni, ott van a hátulján. Akkor az igazi meglepésből veszek vagy 2-t. Egy Fantasy World-eset, meg egy Atlantisosat szerintem. Ezt akartam, ez valami furcsa. What? Mini Fidget Morph Worm Egg. Jó, ezt is megveszik, és tudom mi. Meg ez is érdekes. Valami Electronic Memory Game. És itthon is vagyok, és itt a kávém, és ki fogjuk próbálni a játékokat, amiket vettem. Kezdjük az elsővel. Amúgy a legjobbat hagyom a legvégére, melyik nekem a legizgibb. Itt van ez a 3, ilyen én kicsi pórnimok. Ó, az édesség. Gyertek, egyétek meg. És egyből egy Fluttershy. Juhu! Egyből egy Fluttershy, ez igen. Na, egy Fluttershy lesz. Hát pont egy Fluttershy lett, de már az volt, nem? Még egy Fluttershy-t akartam. Tadá! És? Mi a f***? Ez valami különleges? Valami különleges pónit találtam szerintem, mert ebben volt papír. Valami aranyszínű Golden Applejack. Shit. Egy Golden Applejack. Tojáska. Oh no. Na, egy toji. Itt van a tojás. Ezt nem csak bele kell baszni. Ó, jaj, ki kell, hogy ezért buborékozzon szépen. Igen, egy szarvú lesz belőle. Remélem, hogy nem valami csúnya egy szarvú, hanem cuki egy szarvút akarok. Ezt félretesszük. Na de nézzük ezt a cukiságot. What the fuck? Ow! What? Szerintem eltörtem, ami benne van. Nézzétek ezt a régészeti leletet. Nézzük már meg, hogy ebbe is mi van, már most már kíváncsi vagyok. Csellőfarok. Keményen verem, keményen és gyorsan. Kagylóka. Use your dry hands. Használd a száraz kezed, hogy megcsináld a szappan. Van hozzá egy ilyen? Benten! Jó! Oh! Még egy rózsaszín szappan. Ez illatos. Ó, ez citromos, ez meg epres illatú. Ennek is van illata, de milyen illata van? Na nézzük. Jó, abból ebből, ez egy picit nedves érzem. Azért nem csinálom nagyon vékonyra, mert az a vékony szappan az elvékonyodik és összetörik hamar. Nem nagyon van íze amúgy. Amúgy nem rossz. Oh! Ez csillog! És csillog. Oh my god, oh my god. Oh.
Magamra raktam a maradék tetykókat. Kristály? Speed kristály minden gyühet? Kristályozzak? Oké. És kell nekem 200 mg. Felforralom a vizet, és berakom a vizet, egy pillanat és jövök. 1 hour later. Na, itt van a 200 ml forró vízünk, és az egész fehér kristályt beleöntjük. Jól elkeverjük. Addig keverjem, amíg a kristályok fel nem oldódnak. Hagyjam, hogy aztán kihűljön kb. 40 fokosra. Barátság karkötő. Hello Kitty, barátság karkötő. Az a lényeg, itt van 3 kör alakú, 3 csillag, szívecske, meg négyzet is. Mindegyikből 3 van. You are my best friend. Oh, de cuki. De már csak a kedvencem van hátra, a legjobb. Úristen, de nézzétek meg ezt a játékot, ez lesz a legkirályabb. Na, ez lesz a legnagyobb királyság, ez lesz a legnagyobb királyság. Ennek az a lényege, hogy ilyen matricákat tudok vele csinálni, ilyen zselés matricákat tudok vele, és már azt is tudom, hogy hova fogom rakni, és meg is fogom nektek utána mutatni. Nem akarok csokit csinálni, hogy akarjak, csináljak csokit is. Az összeset öntsem ki oda. Hát mondjuk miért ne, utána úgyse fogom eltenni. Én már nem is akarok vele játszani. Egyetlen egy rózsaszín matricám lesz. Átkanalazom a fánkot a faszba. Így, hogy ahol a négyzetrácsok vannak a csokinál, ott ne szakadjon majd el a píló. Elvileg ezt csak így ki kell kapargatni, mert hogy amikor megkötött a kis rózsaszínem, akkor bőven jó volt, akkor bőven egybe bírt maradni. Hát, végül is sikerült, csak nagyon nehéz volt úgy csinálni, hogy benne maradjak a kis formában, és ezért most nem teljesen rózsaszín és fehér, hanem nem ott marad csak a fehér, ahol lennie kellett volna. Ez nem is ragad, ez átba... Itt a cookie. Itt a Minecraft cookie. Visszatérek majd 1-2 napon belül, amikor az egy szarvum kikelt, meg a kristályom kikristályosodott. Eltelt 3 nap, unikornis és kristály reveal, kristályfőzés reveal. Fúj! Ilyen lett. Fúj, de undorító, még rá volt ragadva a seggére, mint valami rendes kismadárnak. És halálnyálkás, és ronda, mint az állat. Itt van a kristály, elteltem, hogy ennek egyébként 4 nap kell, szóval annak kb. A felénél vagyok, szerintem 4 napnál vagyok. De egyébként már elkezdett itt elpárologni, meg ott kiült a szélére, meg is mozgattam egy párszor. De ha nem lesz világos rózsaszín, akkor panaszt teszek. Fú, ez nagyon szép amúgy.